Sziasztok, Gergő vagyok. Lesz majd Max Payne videó, csak értem, hogy kértek videót, de még nem lesz még rátetem a Facebookra, a Youtube-ra, mindenre. De azt figyeljétek, küldtek nekem valamit. Hajnal. Ja, hát igen. Hát, így hívkál ilyenek. De azt itt komolyan ne izétek, nem, mert akkor szomorú lesz. De miért nem ilyen lájkoljátok? Ne aznak a idiótának lájkoljátok. Jó van. Hát, úgy látom valaki. Mark. Mibe? Aha, értem. Írom neki azt. Oké. Hát igen. Olyan hülye képet tette fel. Hogy a vicc? Nem merem rátenni a vizét. Nem akarom a Facebookra, mert nagyon vicces. Úgyis kiröhögtem. Úristen. Onnan tartunk, hogy a Max Payne-ról volt, hogy 14 rész. Hát nézzétek már meg legalább. Már. Aj. Jó. Mit mond itt? Mit mondod? Ja, amit megosztottál. Elmondom neki? Igen.